Konferenciákat szervezni nem egyszerű dolog. Mi Magyarországon egy ilyen nevezük középnagy társaság vagyunk, ugye a Magyar Stroke Társaság, és hát nagyon régóta, ugye korábban 2 évente, most évente szervezünk országos rendezvényeket, és hát nyilván ez kellett egy megfelelő partnert találni. Tulajdonképpen az ősidők óta, közel 15 éve emlékeim szerint az Altagrával dolgozunk együtt, és hát tulajdonképpen az évek során ezek a rendezvények úgy fokozatosan növekedtek létszámban is, sőt az elmúlt években egy-két orvosi társaságnak a technikájához csatlakozva mi úgy éreztük, hogy nem csak az orvos kollégáinkat, hanem az egészségügyi ellátásban résztvevő szakdolgozókat is meg kell szólítani. Tehát most olyan rendezvényeket szervezünk együtt, ahol orvosok, szakdolgozók egy közös eseményen vesznek részt tulajdonképpen, és kétfajta tudományos programban, de mégiscsak közös hajóban nevezve. Úgyhogy nehéz gyakorlatilag most már éves szinten ilyen rendezvényeket ügyesen megszervezni, ez kell egy rugalmas partner, aki tulajdonképpen egy társaságot szinte már magáénak érez, ismeri a résztvevőket, megvannak a kapcsolatrendszerei, úgyhogy az elmúlt évek alapján azt tudom mondani, hogy csak pozitív tapasztalataink voltak, úgyhogy jó szívvel tudom őket mindenkinek ajánlani.